Országszerte felháborodást váltott ki, hogy több helyen hosszú sorok alakultak ki a szavazóhelyiségeknél. A nagyvárosokban, Budapesten, Szegeden és Pécset 2 órát kell várni. A választási eljárásról szóló törvényt a 2006-os voksolás után úgy módosították, hogy a lakóhelyüktől távol szavazók választókerületenként csak egyetlen szavazókörben járulhatnak az urnákhoz. Idén 65 000-en szavaznak igazolással, 7 000-rel többen, mint 2006-ban. A fővárosban kígyózó sorok voltak Újbudán, Újpalotán, Zuglóban, Óbudán és a második kerületben is. Azoknak, akik lakóhelyük szerinti szavazókörben voksolnak, nem kell sorban állniuk. A 11. kerületi Bocskai úton van Herold kollégám. Osi, hányan állnak sorban most a szavazókörnél, és csúszhat-e az urnazárás ott? Szervusz, köszöntöm a kedves nézőket! Itt Újbudán a 19-es számú szavazókör előtt körülbelül 150 méter hosszan állnak az emberek, megbecsülni számukat nem lehet, de van, aki már délután 3 óra óta sorban áll. Itt egyébként a 15-ös számú újbudai választókerületbe lehet leadni a voksukat. Mindösszesen 2800-an jelentkeztek át ide ebbe a kerületbe. Philips Andreától, Újbuda jegyzőjétől pedig azt is tudjuk, hogy ebbe a kerületbe a választásra jogosultak száma pedig 31 000 fő. Itt áll mellettem az egyik várakozó. Jó napot kívánok! Ön mióta várakozik? Fél 5-kor érkeztünk ide a feleségemmel, azóta körülbelül olyan 70-80 métert haladtunk a sorba. Tájékoztatták önöket arról, hogy miért kell várakozni? Amikor ideértünk, akkor egy hölgy megkérdezte, hogy pontosan így átjelentkezéssel akarunk-e szavazni, és mondtuk, hogy igen, akkor mondta, hogy ide be kell leállni a sor végére, de ennyit. Hogy mennyit kell leállni, azt ő se tudta megmondani. Kapnak-e esetleg valamilyen ellátást, étellel, itallal, gondoskodnak-e önökről? Most már igen, most már teát is hoztak, meg előtte pogácsát, úgyhogy valami már igen. Amikor jelezte az Országos Választási Irodának, hogy át szeretne jelentkezni, akkor közölték-e önnel, hogy számíthat ilyen kellemetlenségre? Nem, egyáltalán nem. Erről nem tudtam. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. Itt egyébként meglehetősen jó hangulat uralkodik a sorban, annak ellenére, hogy nagyon régóta várnak. Ez azért is lehet, mert sok kollégium van itt Újbudán és sok a diák. Elmondták a sorban állók korábban nekem azt is, hogy például egy orvos hamarabb be akart jutni, hiszen a munkaideje nem engedte, hogy sokáig várakozzon, és a Választási Bizottság ezt viszonylag rugalmasan kezelte, tehát rendkívüli esetekben előre engedik azokat, akik nem tudnak tovább várakozni. A szó a stúdióé. Herold, köszönjük szépen!